Kinyitottam az ajtót, és halálkedvesen mondtam neki, hogy hát Jani marha jó, de nem tudok kiszállni. Tehát úgy be voltam kávézva igazán, de hogy már menni nem bírtam. Ilyen 18-19 éves voltam, amikor szerintem talán körülbelül az első úgymond italt megittam, azt is a kíváncsiságból, a érdekesség kedvéért, hát nem nyűgözött le. Szakmámat tekintve, családi hagyományként, mivel autószerelő lennék és vagyok, ebből adódóan hát én nap alatt éve autóba ülök igazándiból. Most ebből a szempontból pedig nem játszott szerepet nálam igazándiból az alkohol. Ilyen 40 éves koromban megvolt, azt lehet mondani, úgymond minden, ami azt hiszem, hogy a ember elérhet. Amikor is ugye egyszer csak egyik nap, úgymond hazafele a munkából, támadt azon fejlődésem, hogy bemegyek ugye a közértbe hazafele különböző élelmiszert venni, de én marha jó srác voltam ma, és ma megajándékozom ma magam valamilyen itallal. Na most hát én ugye nem pepecseltem már akkor se, nagyon különböző sörökkel, meg ilyenekkel, mert abból nagyon sok kell, meg semmire nem jó, úgyhogy logikus, hogy a rövid itallal kezdtem a pályafutásomat, most már így visszagondolva a dologra, és ott megajándékoztam magam ugye egy 2 decis vodkával, ami egy ideig nagyon jó volt, ilyen stresszoldó dolognak, de hát később ugye hát emelkedett a mennyiségi szint, mert egy már az kevés volt igazándiból, tehát ezt föl lehetett fokozni elég szépen, úgy 8 deci 1 literig. 2000-ben határoztam el, hogy megpróbálok a saját lábamra állni és egy céget alapítani, mert addig ugye alkalmazottként dolgoztam. A szakmám nemzetközi szállítmányozás volt, és hát tényleg ragyogóan beindult az üzlet. Ez ment úgy 2004-ig, addig a híres nevezetes dátumig, ameddig be nem léptünk az EU-ba. És egy alkalomkor, amikor mentem korán reggel dolgozni, akkor eszembe jutott, hogy hát jó lenne egy kicsit talán idézőbb megolajozni, jó kezdeni ezt a napot, és hát mi lenne, hogyha vennék egy ilyen kis üveg unikumot. És akkor vettem, és azáltal feldobottam, és egy jó érzés volt, elkezdtem pörögni a munkahelyemen, mentek az üzletek, stb. És ez így szép lassan, így kerültem kapcsolatba az alkohollal. Ugye mivel csökkentek az üzletek, át kellett helyeznem a székhelyemet Budakalászra. Ott folytatódott ez a mélyrepülés, ez az üzleti mélyrepülés. Nagyon csökkent a forgalmam, és hát én meg erre lejjebb csúsztam az alkoholból, szakomban. Én úgymond fölismertem azt a dolgot, azaz hát nem csak én, hát nyilván a körülöttem lévők is, ugye édesanyámtól kezdve, akkori felesége, még mindenki, hogy hát veled baj van, amire, mint egy jó alkoholista, ugye rögtön az volt a válasz, hogy hagyjátok, nekem nem kell segítség, én akkor teszem le a piát, amikor én akarom, csak még most nem. Marhára mindig meg voltam vele elégedve, amikor egy olyan bizonyos olyan állapotnál valaki bevitt a kórházba, és hát nyilvánvaló, mint szenvedélybeteg, a műzére elmeosztályra kerül, mert a pszichiátrián ugye ott kezelik a szenvedélybetegeket, és ahol hát ugye gyógyszer, meg minden. 2-3 nap alatt én kitisztultam, arra jól éreztem magam, már én megyek haza, mert már most már jól vagyok, és nem iszom többet. Hát persze, hát így teremtődött meg az, hogy egy ilyen kazalnyi, úgymond zárójelentést tudok a mai napig is prezentálni bárkinek. Kisebb-nagyobb kihagyásaim voltak ez ügyben, tehát ilyen, mit tudom, 2 hónap, 3 hónap volt, vagy 1 év is volt, de főleg az 1 éves úgymond nem ivás, mert nem lehet másnak mondani, dolognál volt az, hogy ugye újra a közérbe a vásárlásnál, hogy hát megiszom egy kicsit, mert abból még baj nem lehet. Ugyan hát a pszichiátrián is az orvos az igazándiból a lelkemre kötötte a dolgot, hogy hát az lenne a legjobb, ha valóban soha többet, mert hogy a szervezet emlékszik rá, és akármilyen kis mennyiséget beviszek a szervezetbe, az előveszi a szervezeten belül azokat a
dolgokat, ami után hát már jön az, hogy na akkor még többet, még többet, még többet, és ez tulajdonképpen így is történt. Így már visszagondolva néha voltak nem szép dolgaim, mert hogy amikor ugye finoman fogalmazva bekávézott az ember, akkor hát nem mentem bedolgozni, hanem fölhívtam a vezéremet, hogy hát akkor most nem mennék, mert nem vagyok jól. Én próbáltam én ezt a kiutat valamilyen formába, avval is tisztában voltam, hogy se az elmeosztály, se a aditológiai osztály nem tud igazándiból segíteni, mert mind a két helyről egy bizonyos idő után úgymond, hát mind a két helyen a főorvos közölte, hogy Lacikám, akkor magát nem akarom látni egy évig, mert ez nem egy átjáróház. De volt egy alkalom, amikor ugye még mielőtt váltottam az alkalmazotti létből az önálló létre, akkor volt egy olyan alkalom, hogy összevesztem az ottani osztályvezetőmmel, és másnap bevittem egy üvegpárinkát, és akkor kiütöttem magam. Akkor tényleg kiütöttem magam. De úgy, hogy mentővel szállítottak be a Nyírő Béla kórházba, a kiózanítóba. Hát, nagy mázlink volt, hogy azt megúsztam. Sok pálinkát ittam. És hát a kiózanodás volt a legrosszabb, ugye. Másnap reggel észrevettem, hogy ki között vagyok ott a kiózanítóban. Fetrett neki a saját... Na, nem akarom folytatni miben. És hát utána szembe kellett néznem a családommal, hogy ez mi volt. Ja, ez volt a legmélyebb pont. Alig vártam, hogy a feleségem elmenjen dolgozni. Én mentem már is a közelben lévő kisboltba, megvettem a szokásos kis likőrömet, bevágtam reggel. Így mentem dolgozni. Ott folytattam tovább az italozást, fröccs, bor, sör, stb. De arra vigyáztam, hogy amikor hazamegyek a munka végén, hogy a feleségem ne tudjon meg semmit, ne érezze meg semmit. Vagyis zúgívóvá váltam. Közben természetesen az alkohol következtében felerősödtek fél és feleség között a problémák. Elkezdtünk veszekedni. Egy alkalommal úgy nagyon bepörgött és mondta, hogy rohadt alkoholista vagy. Hú, hát ez nagyon szíven ütött, és hát nagyon felborzolta bennem a kedélyeket. De a kliens körömbe mondhatni, vele tartozik Csernus Imre is, akit ő megkérdeztem, mert hát azért mégiscsak csak avatott a dologba, hogy te Imre, mi az első dolog, ami ebbe a dologba, mert tudod, hogy mi a problémám, ami az első lépés lenne, és adott egy egymondatos választ, miszerint is annyit mondott, hogy elfogadni önmagadat. Néztem bután ki a fejemből, hogy ebben mit akar mondani, mindegy, majd rájövök előbb vagy utóbb. Ezt a mondatot követően igazándiból nálam képbe került egy másik úriember, aki Ráckeresztúron a drogrehabilitációs intézménybe tevékenykedik, és már egy ideje járt ő hozzám ilyen konzultációkra. Kisebb-nagyobb sikerekkel hozzá kell tennem, mert ha éppen nem felejtettem el a dolgot, akkor rendben volt minden, de ha elfelejtettem, hogy jön az nap, hát akkor igen, erősen tudtam mosolyogni, mert már ittam egy-két italt. Emlegette akkor ő már ezt a dömös kérdést, amit elkönyveltem magamba, mint jó alkoholista, ugye, hogy nem, Janikám, nem kell még, majd ráérünk erre. Akkor történt meg az, hogy szintén egy ilyen konzultáció megbeszélve vele, persze elfelejtette a jó alkesz, ugye? Hát aznap már nem voltam éppen szomjas, de hát mondanám, hogy még mindig azért kellett innom, tehát azért mondom, nem szép és nem épületes dolog. A 8 deci vodka után még én azért beültem az autóba és kimentem a közértbe, mert gyalog nem megyünk sehova, úgy ahogy van, és hát visszafele persze megittam az üvegből azt a 2 decit, mikor értem haza az autóval, és látom, hogy ott áll a kapuba.
És hát akkor már fölötlött, hogy ja, hát ez rám várna, hát akkor megpróbáljuk ezt kibekkelni, úgyhogy a környékbe az autóval köröztem egy 1 óra 20 percet, mire is nem tágított a kaputó, mondom, mese nincs, haza kell menni. Úgy, ahogy van, elegánsan bennülve az autóban nyitottam a kaput, beálltam a garázsba, ő érkezett mögém, majd kinyitottam az ajtót, és halálkedvesen mondtam neki, hogy hát Jani, marha jó, de nem tudok kiszállni. Tehát úgy be voltam kávézva igazán, de hogy már menni nem bírtam. És ekkor volt az a mélypont, amikor azt mondtam neki ott az autóban, még ülve, hogy Jani, tudod mit? Dömös. A feleségednek volt egy ilyen mentő ötlete, mi lenne, hogyha pár terapeutához járjunk. Egy évig nem jött semmi válasz, és egy év után kaptunk az egyik ismerősünktől egy e-mailt, amelyben a tapolyai emőkét javasolták. És akkor elkezdtünk hozzájárni. De bennem nem volt olyan egyértelmű, hogy nekem is ott kell lennem mindig. Tehát én nem nagyon akartam oda menni. Éreztem, hogy ott le kell vetkőzni. Le kell vetkőzni a dolgokat. És hát amikor megtudta, hogy én ezzel a problémával küszködöm, az alkohollal, akkor felemelte a telefont, és fölhívta azonnal Dömöst. És azt mondta, illetve foglalt egy helyet az egy hét múlva induló gyógyító lelki gyakorlatra. Ja, az az érzés volt bennem, amikor az ember ráhagyatkozik a tengerre, elnyújtozik a tengeren, és rábízza magát a tengerre, ahogy vigye víz. És elvonási tüneteken, tehát ilyen kék, zöld, fehér, szürke, minden színbe játszva, hány ingerre lemegő lábakkal érkeztünk meg 2017. február 27-én hétfői napon ide a kapu elé, egy barátom hozott föl autóval és édesanyám társaságában. Amikor is rögtön avval szembesültem a kiírással, hogy Magyar Kékkereszt Egyesület Dömösz Iszákos Mentő Misszió. Hú, apám, ez tudja, hogy nem jó helyen vagyunk, mert itt valami gáz van, de hát mondom, már elhoztak idáig, és itt vagyunk, hát akkor bejövök, aztán majd meglátjuk a dolgot. 2-3 napra rá, hogy ugye elkezdődött az akkori 2,5 hetes hosszú gyógyító, kezdtem odafigyelni a dologra, a hallottakra, hogy valamit máshogy mondanak, mint amit én eddig csináltam. Mondom, a lelkészt is máshogy mondja, amit én csináltam eddig. Ma lehet, hogy ez talán ez a jó út, csak hát én voltam eddig eltévejedve. Úgyhogy hát itt kezdett igazándiból megtisztulni előttem a kép, hogy igenis tulajdonképpen mondhatnám, ja, van Isten. És hát elfogadva a dolgot, mondanám azt, hogy megváltozott bennem minden abban az elkövetkezendő gyógyítós szakaszba, és rájöttem azon dologra, hogy lehet ezt máshogy is csinálni, lehet, hogy máshogy is élni. Volt egy álmom. Ugye ez volt novemberben, és augusztusban meghalt az édesapám, 2010-ben. És én álmodtam együtt az édesapámmal, egy olyan álmom volt, ahol mentünk a kocsival, és egyszer csak megálltunk, kinyitottam a hátsó a csomagtartót, és elkezdtem kiszórni a régi ruháimat, az összeset. Ez később nyert értelmezést, hogy az mégiscsak történt valami, hogy kaptam egy új ruhát. Új ruhát. És amikor mentünk haza a feleségem, jött értem kocsival, akkor egy gondolat szökött a fejembe, hogy csendesen és váratlanul átölelt az Isten. És én nem tudtam, mi ez. És hát alig vártam, hogy hazaérjünk, és az interneten utána nézek. És akkor fedeztem fel Ady Endre az Úr érkezése című versét. És amikor én ezt elolvastam, akkor éltem át a szabadulást az alkoholtól. Egy hatalmas öröm,
egy olyan érzés kerekedett bennem, jött föl belőlem, ami előtte még soha nem volt. Egy a teljes szabadság, teljes öröm, szeretet, béke árasztott el, ami hála Istennek a mai napig is tart. Valahogy az ember lelkébe egy idő alatt, vagy idő múlva keletkezik egy űr, amire azt mondanám, hogy olyan szempontból egy űr, hogy úgy érzi, hogy már úgymond a világi életben már mindene megvan, és akkor most már csak bele kell ülni és bele kell tespedni. Itt jöttem rá, hogy nem mindegy, hogy mi tölti be azt az űrt. Hogy Jézus és az Úr tölti be ezt az űrt, vagy az alkohol. És ha lehet választani, akkor inkább Jézus és az Úr töltse be ezt az űrt. Isten odaengedett magához egészen közel. Ez a jelenlét kitöröl belőlem minden alkohol iránti vágyat. Hoztam egy ilyen lapot, amit én a katolikusoktól hoztam el abból a csoportból, mert ez annyira találó, hogy az Isten még oda is bele tud nyúlni. Ugye ez Krisztus teste, és a kehely ugye Krisztus férjét jelképezi. Tehát a szenvedély átváltozott szeretetté. Volt egy csomó citromfűvünk, és hát én csináltam a citromfűvből egy nagyon finom üdítőitalt. 15 literre szedtem borzát. Borzaszörpöt is csináltam, 15 liter. Jó, úgyhogy megvan az én alkoholom. Teljesen. Hála Istennek. Tehát végül is szabad nekem menni. És ez marha jó érzés. Amennyiben tetszett önnek videónk, kérjük, ne felejtsen el feliratkozni csatornánkra.